Mit szólnál hozzá, hogyha lenne valami különleges módszer, például egy audiovizuális relaxációs módszer? Az jó lenne, mert nekem például könnyebb tanulni hallás útján. Mi alapján dönteni el, hogy na, én ott fogom elvégezni ezt a tanfolyamot? Hát nálunk leginkább az anyagiak. Egyre több olyan állást hirdetnek meg, ahol az idegen nyelv egy alapkövetelmény, és ezzel a technikával, amit adott ebben a nyelvoktatási módszerben, ezzel azokat a készségeket, illetve azokat a lehetőségeket és érdeklődési kört is ki lehet használni, amely az utóbbi időben a fiataloknak egyre inkább adott. Itt a kommunikáció kerül előtérbe, tehát itt valóban bevált a módszer, Budapesten már kipróbálták, és valóban nagyon-nagyon sok embernek sikerült megtanulnia beszélni. Mi volt az első benyomása? Varázslat. Elvarázsol engem ez a nyelv, a nyelvnek a dallama, a színei, valahogy mélyebben, úgy érzem, hogy mélyebben rögzül